Kál gombos, hello hello, üdv mindenkinek. Na van kép. Na. Beállítottam elvileg a hangot, nem fog már torzítani meg semmi. Nekem csodás nevem van amúgy. Azt a kurva hangosan nem lehetett volna. Na. Igen, az Muter. Ez Muternak a laposa. Ővét fogjuk újra telepíteni. Fog kapni egy fasza kis Linux mintát. Ugyanis nincsen szükség a Windowsra. Vagy legalábbis ezen a gépen. Az Overwatch az mindig is bugos lesz Gnome-mal. Ott nem a Linux a hibás. Na, azt mondja. Nézzük, hogy mi van. Csinálunk ide egy új mappát. Aminek az lesz a neve, hogy Backup. Nem tudom mennyire hangos a Stream Beats, de próbálok hangosabb lenni nála. Elég az Archon minden előfordult, jön egy frissítés, ez szétbassza lehet a gépet. Nincsen a gépen semmi adat. Hát itt vannak pár dolgok. Lementsük azért ezt a mappát is. Úgyhogy újra telepítjük a gépet egy Linux mintán. Hogy ne Windows legyen rajta. Mert erre a gépre kvázi felesleges. Core van rajta, igaz, Core 11 van rajta. De annyit nincsen használva. Ez komoly, egy IntelliZ driver jött hozzá. Jó. Oké. Nem biztos, hogy látni fogjátok a képet, ami be nem jön a Linux mint. De mondom, hogy mi fog történni. Közben, hogy mondom, mit csinálok a fekete képnél. Tehát most bemegyek a BIOS-ba. Olyan, mint a hangos lenne a zene egy kicsit, nem? Egyébként ez a Linux telepítő, ez edukatív tartalom lesz. Ha Windows volt a gépen és telepíteni szeretnénk egy Linuxot a gépre, akkor érdemes a Secure Bootot kikapcsolni, ami itt be van kapcsolva, nem látjátok, de be van kapcsolva. A másik, hát a TPM-et kéne megkeresni, ami ki van kapcsolva a gépen, eddig be se volt kapcsolva. Nézzük már meg itt a videót, abból lehet-e valamit állítani. Nem. Jó, a Secure Boot, ez ki van kapcsolva. Az a baj, ez izért nem tudom szerintem állítani, hogy BIOS-ba látszódjék a kép. Hát nem nagyon. Security Mitigation be van kapcsolva. Jó. Nyomunk egy applit. És exit. Tehát bemegyünk a boot menübe. Linux Menta. Ez a mentás OS lesz. Azt hiszem Cinnamon. Ha jól emlékszem. UEFI-be fogunk telepíteni. Telepítő úgy van kiírva, hogy frissen formázva van a pendrive FAT32-re, és nemes egyszerűséggel kicsomagoltam a telepítőt a pendrive-ra. Egyébként így kell eljárni a Core 11-nél is.
De a Core 11 telepítése majd egy másik laptopon lesz valószínűleg. Mert lassan azt is frissíteni kell majd az új verzióra. Na, ott van már a Linux mint ikon nektek. Kicsit hangos ez a stream, bic, én lejjebb veszem. Így. Úgyhogy meg fogom mutatni végig a folyamatot. Nagyon egyszerűen el lesz magyarázva, hogy kell Linux mintet telepíteni. Nem egy nagy cucc, de aki szeretne ismerkedni a Linux világával, annak ez egy jó tartalom lesz. És szerintem a Linux mint az jó kezdése. Na, mindjárt látni fogjátok a izét, csak nekem itt meg kell tükrözni a képet egy mirrorra. Keep changes. Jó, itt van az asztal. Rámegyünk, hogyha laptopon vagyunk és wifi-t használunk, akkor ide rácsoszogunk. Én rácsatlakozok a wifi-mre. Mert ugye kell internet kapcsolat a telepítéshez. Más nem, bedugjátok a kábelt a gépbe. Ha asztali gépen van, akkor ezt nem kell megcsinálni. Akkor viszont másik izét kell választanod. Akkor másik desktopot kell használnod. Egy KDE. KDE asztali felületet. Connection failed, bazd meg. Mi van, nem ez a jelszó? Lehet. De az is lehet elgépeltem. Igen, a wifi-vel mindig baj vagyok. Nem biztos, hogy ez a jelszó, mindjárt megnézzük a jelszót. Hogy mi a faszom a jelszó, mert nem tudom, bazd meg. Nem. Az Istenek nem akar rámenni, bazd meg a Wi-Fi-ra. Pedig ez a jelszó. Vagy az a baj, hogy a billentyűzetem fel van cserélve. Akkor viszont akkor itt megnyomjuk a mínusz gombot, és töröljük a kapcsolatot. Hát igen, valószínűleg angolon van a billentyűzet, és emiatt nem tudunk. No mindegy. Akkor install Linux Mint. Ez biztos, hogy Streambits amúgy? Hát nem. Ez Rich Reigny, bazd meg. Nekem azt játszza, ami ott van. Vegyesen. Véletlenszerű lejátszás. Na, kiválasztok a nyelvet, hát ez most magyarul fogjuk telepíteni. Hogy mindenki értse. Kiválasztok a billentyűzetet, ez most magyar. És akkor itt is megkérdezi egyébként a wifi-t. Igazából választható, hogy hogyan szeretnénk telepíteni. Hát én most a saját internetemre szeretnék csatlakozni. Remélhetően most sikerülni fog. Ilyenkor ugye megnéz az illesztő programokat, csatlakoztunk az internetre, nyomhatunk egy folytatást. Lehet, hogy izé megoldom úgy, hogy így legyen. Látszódjon a tálca is. Lássátok. Na, kikapcsoltuk ugye a Secure Bootot, és elvileg ha rámegyünk a Media Codecre, akkor ugye nem jön fel a Secure Boot konfiguráció. Egyébként működik a Linux Secure Boottal is, addig amíg nem fogtok modolni kernelt rá. Én se fogok rá egyébként tenni külön kernelt, de felesleges amúgy a Secure Boot. Tehát ha bekapcsolva hagyjátok én mindig ki szoktam kapcsolni, mikor Linuxot telepítek, nem szokott kelleni.
Amúgy nem tudom, klippel a mikrofon, mert elég durván agresszívan csinálja a dolgát, nem? Szerintem. Egy. Egy. Haló. Ez most nem tudom, hogy klippel egyébként a mikrofon, vagy ez hogy működik, várjál, egy. Most vág, most nagyon vág. Vág a mikrofon, vág, nagyon vág. Jó, legyen 20, az zárja. Erős a mikrofon. Pedig izébe vagyok, zöld zónában van végig. Végig zöldben van. Na, itt, ha nagyon egyszerűen akarunk, ugye nekem van Windows, és ezen a laptopon meg van egy Linux is. A Linux egyébként az OpenWrt router javítása miatt kellett nekem. Egyébként nem baj, hogy hangos a mikrofon, legalább értitek, amit mondok. Itt lehet olyat csinálni, hogy a Linuxot is töröljük, vagy csak a Linuxot telepítjük újra, és a Windowsunk marad, vagy töröljük az egész Windows-t, és Linux mintet telepítünk, vagy hogyha profik akartok lenni, akkor valami más. Ezt fogjuk most kiválasztani, hogy valami más. Na, látjátok, hogy nekem van a laptopban egy NVMe drive. Ez szét van szedve gyönyörű szépen. Ugye itt van a Windows EFI, itt van egy üres. Ezt azért szedi szét a partíciók között, hogy ne tegye tönkre a Windows SSD-nket. Akkor itt van a NTFS C meghajtó. Ez szerintem a recovery partíciója a Windowsnak. Innentől pedig már a Linuxnak az EFI-je, meg az X4-je van. Úgyhogy fogjuk is elkezdjük törölgetni a partíciókat. Szépen minden meghajtót letörlünk a rákba. Az a lényeg, szabad terület legyen a végén. Tehát így kell kinéznie. Látjátok, itt van egy 256 GB-os tárterület. Erre nyomunk egy plusz gombot. Jó, rendben, oksa. Na. Mennyit érdemes adni az EFI partíciónak? Ha nagyon-nagyon jók akarunk lenni, igazából a mai világban nem kell annyira félteni a tárhelyet. Nvidia kártyáknál 1 GB EFI, ami ajánlott. AMD, Intel integrált videókártyáknál elvileg elég 500 mega. Én mindig 1024-et szoktam megadni, azaz 1 GB-ot az EFI-nek. Biztos, ami biztos alapon, én úgy gondolom, hogy ennyit lehet használni. EFI rendszer partíciónak adjuk meg a használatot. Elsődleges és hely kezdete legyen az új partíció helye. Leokézzuk. Létrejött az EFI partíció. A maradék tárterületet szétszedhetjük. Csinálhatunk olyat is, hogy külön root partíciót csinálunk és egy home-ot, ami annyiból jó, hogyha újra teszitek a gépet, akkor a home partíció lévő tárolt adatok megmaradnak, és akkor csak a rootot tesszük újra. De viszont akkor azt külön fel kell majd csatolnotok, úgyhogy ne formázza a meghajtót. Ezt meg lehet majd csinálni, akkor csináljuk így szerintem, és akkor ezt be tudom mutatni. Ha nem kell nektek home meghajtó, akkor pusztán plusz gombot nyomtok, itt van X4, ez tökéletes, és beadjátok neki, hogy csatolási pont per. És ebből lesz minden belecsatolva. Engem meg hívnak telefonon, de nem érek rá. Úgyhogy nem veszem fel. Jó. Plusz gomb. És akkor most megcsináljuk, ugye ugyanúgy X4-es fájlrendszer, és ott van egy per home. A per home... Nagyon hívnak, bazd meg. Gyorsan úgyis elmagyarázom. Csak így nem tudok koncentrálni a streamre, gyerekek. Ne zaklassatok.
Légy szíves. Lenémítom a telefon. Na, ugye, hol tartottunk? Home és root partíció készítése. Először megcsináljuk a root partíciót. A root partíciónak általában egy 20-25 giga elég. Abban az esetben, hogyha csak internetezésre van használva a gép. Ha játékra kell, akkor 50 giga. De az is a max. Én most adok neki 30-at. Itt nem szoktam pontoskodni. Simán adunk neki egy 30-at. Ezt becsatoljuk, mint root partíció. Oké. Látjátok, hogy létrejött a root partíciónk, ami 30 GB. Tökéletes elég lesz, mert a telepített rendszerünk 30 gigánál megáll. És ugye ide nem fog kerülni dokumentumok, meg ilyesmi. Mert az fog a home-ba kerülni, amit most készítünk el. A home partíciót nem kell szabdoszni. Nemes egyszerűséggel megfogjuk, és a maradék tárterületet per, azaz root csatolási ponttal felcsatoljuk. Vagyis nem perrel, hanem per home-mal. Mert a per az elkészült, a root, ahova a rendszer települ, a gyökér. A home-ba fog kerülni a dokumentumok, a zenék, a képek, a beállító fájlok, minden ide fog kerülni. Úgyhogy ezt így létrehozzuk. Tehát így fog kinézni a telepítés. Van egy EFI partíciónk, egy 1 GB-os EFI partíciónk, van egy 30 GB-os root meghajtónk, erre fog rákerülni a rendszer, és itt van egy 225 gigás home meghajtó, ide fognak kerülni a felhasználói fájlok és adatok. A rendszer betöltő erre az eszközre kerül címszóba, kiválasszuk azt a partíciót, ami az EFI. Nekünk ez az NVMe 01.1p1-es partíciója lesz, ezt válasszuk ki. Rányomunk, hogy telepítés. Itt figyelmeztet minket, hogy ugye jelenleg még nem töröltük le a partíciókat, ezt csak így megcsináltuk. Most fogja majd letörölni az összes partíciót, és most fogja majd létrehozni. Tehát, hogyha valami most még eszetekbe jut, hogy nincs elementve, akkor most mentsétek még le. Mert hogyha most megnyitunk egy fájlkezelőt, akkor elviekben, hogy nincs fenn disks. Csak hogy illusztrálni tudjam nektek, hogy elvileg nincsen még piszkálva a meghajtón. Látjátok, hogy nincs a meghajtó megpartícionálva. Tehát ezt csak elméletbe csináltuk meg. Ha most még valami nagyon kell a vinyóról, vagy valami még rajta maradt, még akkor most még visszamehettek a Windowsba. De mi mindent lementettünk úgy, hogy ezt a particionást ráírjuk a merevlemezre. Hát ezt gondolom evidens, hogy hova telepítsük, hova tartózkodunk. Megadjuk a felhasználó nevet. Most én megadom, hogy muter. Mi legyen a jelszó? Jó. Automatikus bejelentkezést választok, mivel anyuka gépén lesz, nem kéne mindig beírni a jelszót. De ajánlott, hogy mindig írja be a jelszót. De hogyha olyan embereknek teszitek fel, akik nem nagyon szeretik azt, hogyha jelszót kell beírkálni, akkor legyen inkább automatikus bejelentkezés. És telepedik a Linux mintünk. Elkészül a home meghajtó. Egyébként, hogyha nagyon szeretnétek terminálos parancsokat nézegetni, itt látjátok, hogy lehet követni, hogy mi történik éppen. Én meg lehet lassan előszedem a töltőjét ennek a laptopnak. Ja, mindjárt jövök. Ha van valami kérdésetek, addig írjátok le a chatre, mindjárt jövök, hozok egy töltőt.
Na, itt vagyok. Közben idehoztam a töltőt, közben bedugjuk tölteni. Ja, egyébként nagyon fontos, legyen töltőn a laptop, hogyha elkezdtetek tölteni. Vagy telepíteni. Csak hogy ne legyen az, hogy lemerül a gép és valami adat vagy valami károsodik. Inkább az a biztos, a töltőn használjátok, mert nem biztos, hogy jó ötlet az, hogyha akkumulátorról telepítjük. Egyébként hogyha PopOS telepítetek, a PopOS az szól, hogy akkumulátorról vagyis dugjál töltőt. Windows meg egyenesen tilos akkumulátorról telepíteni. Mert ő meg fog enni az aksitokat. Főleg, hogy gyárit telepítetek. Én meg közben fújjam a mikrofont. De elvileg töltünk. Igen. Valaki kérdezte egyébként, hogy a Core 11-et lehet-e telepíteni Ventoljal? Lehet. Lehet telepíteni Ventoljal, egész bátran. Egyedül Rufusszal ne telepítsétek. A Rufus szétbassza a fájlokat, azok módosítja össze-vissza. A Ventoy is egyébként, azt sem tudom egyébként, hogy mit csinál a telepítőben, mert mountod össze-vissza. De ha valaki Linuxot meg Windows-t akar telepíteni egy pendrive-ról, akkor így azt mondom, hogy oké, de nem ajánlott. Én abban hiszek, hogyha felmásom a pendrive-ra és nem módosítja semmilyen program. Egyébként most az új támogatók Discordon kaptak egy Ryzen Tuning Guide-ot. Még eléggé kezdetleges a guide, lehet, hogy nem lesz érthető azok számára, akik Discordon ezt majd olvassák, de közösség alapján ez javítva lesz, meg majd én is majd átnézem, amit így összeírtam. Hogy minél érthetőbb legyen ennek a egész gép Ryzen Tuningnak a guide-ja. A proci az biztos, hogy teljesen jó lett, a rami, ami valószínűleg nem lesz egyenesen érthető. Meg kaptam olyan kérdést is, hogy a Core 11 miért nem ingyenes. Hát ennek elég nagy indokja van. Nem azért, hogy én nyerészkedjek rajta, meg hogy Microsoft szoftvert én eladok nektek, hanem ebben benne van a szoftvernek a költség, amit használok, és nem olcsó. Egy éves licensz ilyen 16-17 ezer forint a Home, amit én használok az NT Lite-ból. Úgyhogy ja. Ez egy ilyen közösségi projekt, nem tudok kivételezni sajnos ebben az izében. Tehát nem nyerészkedés meg ilyesmire megy a téma, hanem arra, hogy a szoftvert tudjam folyamatosan nektek biztosítani, cserébe, hogy ti használjátok. De egyébként most nagyon jól sikerültek az utóbbi core verziók, mert egy deka panasz nem volt rá, pedig már a nyelvi csomagoktól kezdve minden szart kitöröltem belőle, és azt mondjátok, hogy geci jó. Az a pár ember, aki használja, az azt mondja, geci jó.
De még olyan ember is van, ugye, aki még ne a ingyenes V3-at használta, és azok is nagyon jó verziók voltak. Futtasson Windows szoftvereken. Heh. Egyébként a Core 11-jel ez a laptop, amit most telepítek, akkumulátor ügyileg kétszer annyit bír, mint a gyári Windows-zal. Nem merült olyan gyorsan benne az akkumulátor, tehát nagyon ritkán kell tölteni. Ha YouTube-ozott rajta az illető, akkor bírt a jövő hétig. Na, most került a gruba. EFI partícióra, amit kiválasztottunk, az előbb itt láttam. Meg a felesleges nyelvi csomagokat törli lefelé amúgy. Tehát a spanyol meg ilyesmi. Ja, a Linux mintet amúgy, amit itt láttuk, frissítési szoftver, emiatt is ajánlom kezdők számára, mert ez olyan, mint a Windows Update. Nem kell terminállal vacakolni egy kezdőnek, hogyha frissíteni szeretné a rendszert, ugyanúgy fog működni, mint a Windows Update a Core-nál. Csak kézzel tudod telepíteni azt, amit akarsz. Jó, felment a rendszer. Újraindítás most. Kijelentkezett a rendszer. Ilyenkor ki fogja írni, hogy távolítsuk el a hordozható médiát, és nyomjuk egy Enter-t, mint látjátok, hogy please remove the installation medium. Kihúzzuk a pendrive-ot, én most kihúztam, és nyomok egy Enter-t. És bootol a Linux Mint Cinnamon. Egyébként, ha nagyon gyenge gépetek van, egy ilyen nagyon régi géphez, akkor XFCE Linux Mintet tudok ajánlani. Ha úgy viszonylag jó gépetek van, tehát mit egy 8. gen, 9. gen i3-tól kezdődően felfele, akkor Cinnamon. Jó, bejött a cucc. Ja, ezt a villózást, ezt nézzétek el nekem. Valamiért nem szereti a Capture Card-dal. Izét, ezt a Linuxos drivert. Na, hát ez az üdvözlőjükkel nem kell foglalkozni. Ne is nyissa meg soha. Legelső, most, hogy bejöttünk az asztalra, frissítjük a rendszert. Látjátok, milyen gyors? Windowshoz képest ez mikor fog ilyen gyorsan bejönni? Na, megnyomjuk, hogy oké. Látjátok, hogy a frissítő kezelőnek van új verziója. Mindenek előtt a tükörszolgálót be kell állítani. Ide kell a root jelszó, amit megadtunk a rendszerbe, és itt van a kettő. Van a főtároló és az alap. Megnyomjuk a főtárolót, megvárjuk, még kiszámolja. Most leméri mindegyik szervernek a letöltési sebességét. Tehát mint látjátok, hogy elkezdtem most mérni, hogy melyik az a szerver, ami a leggyorsabb lesz nekünk. Ezzel érdemes várni egy picit, hogy a legjobb szervert tudjuk használni.
Ez az SOX, ez az a top. Hátra jön valami jobb még tükörválasztásnál. Ja. Jó, úgy nézem, hogy ez a legjobb most, úgyhogy őt választom. Jó. Megnézzük az alapot is. Az fasza egyiknél is elérhető sebesség. Szerintem akkor melyiket válasszam ki. Jó. Legyen a Quantum Mirror. Egyébként itt sem muszáj a leggyorsabb tükörszervert, hanem itt is kiválasztjuk a Quantum Mirror, tehát igazából ez is jó. Ja. Ezen kívül ezeket nem kell bepipálni, annyi, hogy kattintson az APT gyorsító frissítésére. Ilyenkor a új szerverről fogja behúzni az új csomagokat. Most magyar szerveren leszünk. Megnézzük, hogy hogy bírja, de egyébként ezt utólag is tudjuk módosítani bármikor, ezt a tükörszervert, ha nekünk nem lenne ideális. Itt van a PPA tároló, itt van minden igazából karbantartás, hogyha itt van valami probléma telepítés az APT-be, akkor is frissítéseket feltesszük. Van itt a mintnek frissítés. A Windows az mikor fog ilyen gyorsan frissíteni? Na, van 1 giga frissítésünk, ebben van kernel update, minden figyfasz. Látjuk, hogy itt mi az, ami rendszermag frissítés, mi az, ami biztonsági frissítés, és mi az, ami sima szoftver csomag frissítés. Tehát itt van minden. Hát én most nem vacakolok, én telepítek minden frissítést. Meg igen, Linuxon mindenért meg fogja kérdezni a jelszót. Mert itt biztonságos a rendszer. Ha. Tehát ezzel nem kell itt idegeskedni, hogy mindig meg kell adni a jelszót. Ez egy ilyen rendszer. Megkívánja azt, hogy figyeljünk rá. Lenyissuk, hogy részletek. Ahogy nézem, nem valami acélos itt a letöltési sebesség. De kezd feléledni. Amíg frissít a rendszer, addig nyugodtan beléphetünk a rendszer beállításokba. És én először a témát fogom beállítani. Sötétre. Mert szerintem ez így sokkal jobb a szemünknek is. Másik a képernyővédő. Képernyővédőt én nem kérek, és semmi zárolást nem kérek. Kijelzőt tudunk állítani, lemezek. Megnézzük a lemezeket, azt megmutatom, hogy hogy sikerült a particionálás. Látjátok, hogy itt van a fájrendszer, látjátok, hogy gyökérben még van 21 giga szabad, meg itt a home, 5 giga adat van benne, úgyhogy a home-ról nagyon jól el fogunk férni. Ja, meg bekapcsoljuk a tűzfalat. Ide is kell egy rótjelszó.
Itt nem kell semmit állítani, fogjátok az állapotot és bekapcsoljuk a tűzfalat. Jó. Megnézzük azért az illesztő programkezelőt is. Van-e valami hardware illesztő program, amit szükségesen telepítenünk kell? Nincs. Nincs, mert integrált videókártyánk van. Itt vannak a szoftverforrások, mondjuk most ebben nem megyek bele. Energiakezelő is nagyon fontos. Hát én azt úgy szoktam beállítani, hogy a bekapcsoló gomb az azonnali leállítás legyen. Ez maradhat kiegyensúlyozott. Kapcsoljuk a kijelzőt, hát én ezeket nem támogatom, nem szeretem, aki kikapcsolgatja a kijelzőt. Képernyőt záró és kész, ennyi. Akkumulátor, látjátok itt az akkumulátor, itt van a laptopban, úgyhogy tölt, most egész gyorsan tölt. Fényerő, ha nem nyúlunk a laptophoz, én szerintem azt mondom, hogy oké, ez a 30%, de viszont legyen 2 perc ennek az ideje. Ha 2 percig nem nyúlok a géphez, ne kapcsoljon ki a monitor, csak vegye le a fényerőt. Ezzel kímélve az akkumulátort. Jó. De itt van a rendszerinformáció, ha valakit érdekel a laptopnak a dolga. Itt van felismert egy UHD Graphics 620. X11-en vagyunk, ez nem vélendes. Meg még 6.8-as generic kernelen vagyunk. Meg egy 2 magos i3 van a gépbe, 8 GB RAM-mal. És látjátok, a frissítés közben viszonylag gyorsan működik minden. Tehát gyorsan reagál a gép minden egyes gombnyomásra, tehát nem szarakodik. Megnyitjuk a rendszerfelfigyelőt. Mennyi memóriát teszünk? 1,8 GB. Nincsen cserehely. Cserehely nincs. Swapot nem csináltam. Sose szoktam egyébként swapot csinálni. A swap file-ban nem tudok nektek segíteni, azt most meg nem mondom, hogy kell. Én cserehelyet sose szoktam csinálni. Én úgy gondolom, hogy a 8 GB RAM az bőségesen elég internethez. Meg hát mai világban már mindenkinek több memória van a gépében, úgyhogy nem nagyon fog az kelleni. Amúgy is csak lassítja a gépet. Szia Deme! De rég láttalak, mi a helyzet? Na. Úgy a jó, ha minden fasza. Az igen. Akkor már ott van pénz, nem? Hogy jól keresett arra felé. Erre is minden szuper, indul befele a Core projekt. Úgy, ahogy én szerettem volna. Jönnek már a gépépítésre való kérések is. A Core PC-kre való igény. Most megy a Core 11 is, meg most már elkezdtem ilyesmi tartalmakat is gyártani Twitch-re, mióta megvan a Streamlink. Csak most egy kicsit jobban elkezdem foglalkozni a Twitch-el, ahogy idő engedi. Meg ezek a streamek mennek ki Odyssey-re, mint VOD. Na. Felmentek az update-ek. Újraindítás szükséges. Jó, újraindítjuk a gépet. Nem tudom miért akarja a fájrendszert ellenőrizni folyamatosan, de biztos.
azért egész jó, egész gyorsan beindul a rendszer. Mit az i9-et? Vagy Ryzened van már? Mi az a hiba jelentő? Helyreállító beállítással nem kell nekünk helyreállítás. De bazd meg, ez miért? Ez geci gyors. Nyomom mindent tölt befele, bazd meg. Ez pedig egy kétmagos i3-as. Van rajta flatpak? Van. Van flatpak izébe. Biztos, hogy annyit akarsz költeni amúgy procira? Egyszerűbb lenne egy egy 5007X 3D amúgy. Felesleges akkor a pénzt még kivágni amúgy. De egy fasz a B550-es lappal még olcsóbban kijössz, azt tudsz venni egy fasz a videókártyát hozzá legalább. Na. Akkor kell nekünk egy olyan, hogy Flatpak install Chrome. Azt mondja, hogy nekünk az első kell. Hát úgy látom, a Flatpak szerverek azok nem... Hát a 3080 Ti-hoz mi a fasznak veszel 9008X 3D-t? Felesleges. De egy sima 5007X 3D kihajtja az 5090-et is kisújból, tehát... És 110 000 az a proci. Nem biztos, hogy belevágnám még a fejszínet abba a friss platformba. Amúgy ne zavarjon benneteket, hogy villog a Flatpak a terminálba, nálam is villog a laptop monitoron, úgyhogy nem HDMI probléma van most kivételesen. Na. Hozzáadjuk az asztalhoz. Meg hozzáadjuk a panelhez is. Hozzáadjuk a Firefoxot is azért az asztalhoz, ha kéne. VLC az nincs fent, azt viszont én terminálból teszem fel. Sudo apt install VLC. Jó. Ott a VLC. Ezt hozzáadjuk az asztalhoz. De bazd meg, ez geci gyors ez a Linux mint. Nem kell nekünk jelszótároló, jelszó nélkül folytassuk, így van. Beállítsuk a böngészőt, ahogy én szoktam.
Szóval a Privacy Badger. Hát puskázok az én böngészőmből. Clear URLs az nincs Chrome-ra már. Malwarebytes, Browser Guard. Mi kell még nekünk? Local CDN sincs, bazd meg. Akkor kell nekünk egy Consent-O-Matic. Hát de bazd meg, ez miért? Milyen gyors már az a gép? Leszégyeníti bazd meg a gépemet. Meg kell egy Dark Reader. Elvileg, ha felmegyünk egy arra, hogy árukereső, akkor elvileg full feketének kell lenni az árukeresőnek, ja. Nézzük azért egy YouTube-ot is. Hogy bírja a YouTube-ot. Látjátok, magától kitöltik az addonok már a dolgokat. Valami filmtrailert megnézünk, mint a Gyűrűk Ura. Nem lehet megnézni egyiknek se a trailerét, nincs trailer. Mindjárt megnézzük, hogy a HDMI-n elvileg van hang. Jó. Full HD. Megy simán, bazd. Annyi, hogy telepítünk egy olyat, hogy sudo apt install hátop meg neofetch. Van neofetch alapban. Na most így, hogy böngészek, 2 giga. Most megy a videó. Hát igen, azért a 2 magot azért megeszi, de... Jó. Na. Hogy kell a neofetchet beállítani úgy, hogy megnyomok egy Ctrl-Alt-T-t, vagy nyitok egy terminált a tálcáról, és bejön a gépadat, mert minden, mint a profiknál. Na. Bemegyünk a fájlkezelőbe. Itt a saját mappán egy Ctrl-H-t nyomunk, és megkeressük azt, hogy bashrc. A bashrc legaljára lemegyünk. Ide, ahol van az, hogy FI. Nyomunk egy entert, és nemes egyszerűen odaírjuk, hogy neofetch. Azért nem árt, ha tudtok helyesen írni, nem úgy, mint én, hogy elgépelem. És Ctrl-S. És ha bezárunk mindent, és nyomok egy Ctrl-Alt-T, baby, 61-ből minden. Ott van, hogy 1 giga RAM-ot használunk a rendszerből. És ja. Akkor nincs új frissítés, ugye? Ja, mindjárt kiderül. A rendszer napra kész. Jó, akkor fullos.
Annyi kell nekünk, hogy még ezeket a LibreOffice cuccokat, ezt a LibreOffice-t így kitesszük. Nem, úgy csináljuk, szerintem kitesszük egyből a Word-öt, meg ilyesmit. Tehát kitesszük a Writer-t, kitesszük az Impress-t, meg kitesszük a Calc-ot. Terminál az ide nem fog kelleni. Meg hozzáadjuk az asztalhoz is. Na, ez hogy van ez beállítva, ez az asztal? Testre szabás. Nem kell nekünk automatikus rendezés, majd én eldöntöm, hogy a faszba lesz elrendezve. Lehet ugye kicsitre állítani, nagyra lehet állítani. Meg lehet így is állítani a dolgokat. Right. Impress. Calc. Megint még annyit csinálok, hogy egy számológépet kiteszek a tálcára. Meg egy hát nem tudom mi van ezen fent. Szövegszerkesztő, azaz. És ezt kiadjuk az asztalra is. Hogy ott is ott legyen. Ide. Meg ide. De ez megnyitja az meg egyből a programokat. Nagyon jó kis tudsz. Hopp, már itt is van egyből Dark Team. Fogad minket. Nézet oldalsávot kiszedjük. Ez viszont nem jelenik meg rendesen. Beállítások, személyre szabás. Így. Látszódjon normálisan a toolbar. Meg... Hol lehetett ezt beállítani? Testre szabás. Nem. Olyan kell nekem. Felhasználói felügyelet. Kompakt lapok. Majdnem. Egyetlen eszköztár. Így. Az összesre. Ennyi elég. Azt a kurva. Ez mindenből jön egyből. Jó. Még nézzük valami asztali hátteret. Mik vannak itt? Vilma. Valami jó hátteret. CPU. Ez tökéletesnek néz ki. Ez jó lesz. Vagy marokkós. Legyen ez a marokkós. Ebben mi van? Ebben is vannak még hátterek. Ja, jó. Firefoxot azt letöröljük róla szerintem. Purge Firefox. Jó.
Jó, hát ezt már nem fogod tudni megnyitni. Csinálunk egy utolsó rebootot. De nagyon gyorsan elindul ez a Linux mint. Azért Windows ilyen gyorsan nem indult el rajta. Pedig NVMe SSD van benne. De az aksi is tölt elég gyorsan. Pedig azért nyűsztettük most. Figyelj, ha dolgozni kell, akkor lehet. Felmegyünk mit tudom én a index.hu-ra. Egyből betölt. Már lehet is böngészni az internetet. De azt bírom, ilyen gyorsan nem működik a görgetés a Windowsba például. Itt görgeted, nyomod neki, mint az állat. Annyi, hogy most jutott eszembe, ezt még beállítjuk. És az AdGuardot. Bekapcsolgatjuk benne a szűrőket, hogy azért legyen valami védelem is. Ja, az egyéb az nem kell. Nyomkövetés elleni védelem az kell. Kivételek nincsenek, nem is lesznek. Felhasználói szabályok, az se kell. Ezek meg. Mondjuk nem kell értesítse semmiről se. Jó. Ha most megyünk fel elvileg az indexre, akkor több mindent meg fog fogni. Hát igen, azért vannak itten szarok amúgy. Rendesen. Oh, Analytics, Facebook, minden szar. Ghostery-be is itt van egyébként, hogy mi kell blokkol. Hirdetés, side, Analytic. Minden szar itt van. Róla is lehet statisztikát kérni. De működik. Úgyhogy fenn van a Linux Mint. Ez itt mi? Néhány rendszerjelentés az ön közreműködését igényeli. Csinálhatunk egyet, ha gondolod. AirSync. Igen, van biztonsági mentés is a Linux Mintben, nem kell scriptekkel szarakodni itt se. Pillanatkép. Hát azt a home-ba mentjük el. Ma pont a hülyeség, ha havonta.
Azt mondja, saját mappák kijelölése. Mindent kihagyja, alapvető kihagyja. Ne amennyiben nem engedem. Hát a home-ból menthetünk igazából mindenről majd. Bár mi a fasznak mentsek? Hagyjatok már faszomba! Nem megy tönkre a Linux. Mit mentsek? Nem megy tönkre. Nem kell újra tenni a picsába se. Frissíteni kell majd max. Milyen Linux mint verzió van, mert lehet nekem régi van most fenn. Azt viszont azt meg kéne nézni. 22.1. Akkor friss. Akkor friss a mint. Viszont ez az oldal az már nem úgy tölt be. Kicsit le van nyomva a szerver szerintem. Látjátok ott a Cinnamon, most a Cinnamonról vagyunk. Itt az XFC-je, hogyha valaki nagyon light, nagyon gyenge gépre teszi fel. Meg itt a Mate. Én Matét nem tennék fel, Cinnamon vagy XFC-je. Attól függetlenül, hogy erős vagy gyenge a gép, de látjátok, hogyha nyitok egy háttoppot, 1 giga RAM. Böngésző és mennyi volt? 2 giga max. És nyitok egy böngészőt, most mit tudom, nyitok egy indexet, meg a másikra nyitok egy YouTube-ot. Jó, nyilván most 2 tab mire betölt ezzel a procival, ez jó lesz. De még ha meg van nyitva a 2 tab a böngészőbe, és csak 2,6 giga a RAM, úgyhogy Linux mint az jó lesz erre a gépre. Hát meg a laptop is feltölt nem soká. Na, akkor ma is felraktunk egy Linux mintet, egy új Linux user. Van itt a rendszerrel. Ja, meg tegyük már vissza ki az asztalra a fájlokat, még gyors. Ctrl X. Ezek valahol itt voltak. Úgy ne. Jó. Ott vannak a mappák. Na. Annyi, még nézzük meg, hogy mi mennyit teszik. 1,4 giga, oké. Látjátok, hogy a root meghajtón még van 16 giga hely, úgyhogy az nem fog betelni mostanában. A home meghajtón meg lesz hely bőven. Erre a netezős gépre elég, de látjátok, hogy 30 giga egy gaming rendszerre kevés lesz, oda kell legalább egy 50-es. De ha újra kell tenni a gépet, akkor legalább van egy home meghajtók, amit csak fel kell csatolni. Úgyhogy annyiból jók leszünk. Jó, minden friss most, minden pacek. Na.
akkor készen vagyok. 1 óra alatt felraktam egy Linux mintet programokkal, mindennel együtt. Úgyhogy használatra kész van a gép. Lehet rajta dolgozgatni, meg netezni. Na. Úgyhogy ennyi egy Linux mintnek a telepítése. Kint fogom tenni Odyssey-re hamarosan a vodot. Erről a képre mondjuk, ami most van, erről csinálunk egy képernyőképet. És akkor erről majd megcsinálom a thumbnailt. Na, köszi, hogy itt voltatok ebben a kis rövid streamben. De úgy gondoltam, ha már van egy capture cardom, akkor erről már csinálhatnánk egy jó tartalmat, hogy hogyan kell Linux mintet telepíteni. És akkor ja. Na, kösz, hogy itt voltatok. Aki dolgozik, annak további szép jó munkát. Aki pedig pihen, annak pedig jó pihenést és kellemes délutánt kívánok. Meg aki most ebédel, mint én, annak meg jó étvágyat. Úgyhogy, ja. Na, köszi tényleg, hogy itt voltatok. Aztán majd találkozunk. Remélem, hogy egy Core 11 telepítős streamben fogunk most már összejönni. Mert ideje lenne annak is. Hogy annak a videója is kész legyen. És utána jók leszünk, egább leszünk. Utána meg jöhetnek a Core PC projektek. Na. Akkor, ali-ali, sziasztok, hello, hello.